Igen, hát tulajdonképpen én itt nőttem fel, mint gyerek, és az élményeket el tudnánk itt sétálni a bejárattól. Bementünk mindig a Varodába, ott voltak az összes szabók, írtó érdekes volt, aztán felmentünk, mint gyerekek, ott volt fent, volt a díszlettervező, azt úgy hívták, hogy Silviu Bogdan. Ott láttuk, hogy ilyen maketteket csináltak, mert annak idején nem volt komputer. És akkor bementünk ott, ahol a díszleteket csinálták. Ott voltak az asztalosok, azok kitűnőek voltak, mert csináltak nekünk kardokat és pisztolyokat. És akkor lementünk, és ott volt a kellékes, az volt a legjobb, mert ott minden volt, és azt nagyon szerettük. És akkor persze volt a legkedvesebb emlékem, ami van, az volt a karácsonyi előadás. Minden karácsonykor az alkalmazottaknak, a gyerekeinek rendeztek egy diótörőt. Amikor a diótörő kész volt, minket felvittek a színpadra, és ott kaptuk az ajándékokat. Sajnos nekem nem volt se hangom, és próbáltak zongorát, tanultunk, mint minden gyerek Kolozsváron annak idején tanult valami zongorázni, vagy hegedülni, de nem voltam jól, de nagyon érdekes volt, mivel sokat voltam az operában, és nagyon sokszor untam az eladásokat. A kedvenc eladásom volt, amikor édesanyát megölték hamarabb, hogy hazamenjünk. De nagyon érdekes volt, amikor felnőttem, és később nagyon-nagyon szeretem a zenét. Szóval nem voltam egy művész, viszont nem lehettem, mivel nem voltam elég jó, viszont nagyon-nagyon szeretem a zenét. Édesanyám játszott a Pillangó kisasszonyba, és ott van egy gyerek. És akkor megkért édesanyám, azt mondta, nem akarsz játszani velem a gyereket? Ő volt a Suzuki. És akkor édesanyám azt mondta, nézd, most fog játszani velem, de nehogy beszélj ott a színpadon nekem, mert nagy baj lesz. És akkor azt mondtam, nézd, én megígérem, hogy nem fogok beszélni, csak akkor fogok beszélni, amikor nincs zene, és akkor majd beszélek a Rónai bácsival. 2 opera van, amit sokat láttam, nem csak itt a világon, próbálom megnézni mindenhol. Persze, hogy a Carmen. Azt nagyon sokszor láttam, itt megölték édesanyámat, nagyon sokat ezen a színpadon. Az egyik legunalmas opera volt, mint gyerek, de aztán próbáltam megnézni egy nagy operákban, láttam Chicagóba, láttam Londonba, volt a Don Carlos. A Don Carlos az volt fantasztikus, az volt szerinte a legnagyobb szerep, amit énekelt. És akkor persze nagyon szeretem a Hár Jánost, az volt, mint gyerek, az tényleg nagyon kedves volt. Hát édesanyám nagyon temperamentumos Carmen volt. Én láttam most fantasztikus Carmeneket a Metropolitanben is, és szerintem édesanyám, hogyha most élne, világsztár lenne.